rendőrök, a cseh rendőrök. Na majd gyere be barátok, gyere, van mi nálunk egy katonként, gyere. Ha már egyszer begyűjték kis barátok, hely az Isten bassza meg, ha majd én rákiáltok, bassza meg a cica-passza. Hol voltak a rendőrök? Ha már egyszer arra járok. Gyere be barátom, van mi nálunk, gyere, egy karékenyen. Amíg egy csendülnek látom, egy karékenyen. Dicsekszem is vele, elvoltál. Jó 181-ben voltam köti. Az jó meg a jó, Isten tégedet. Szűjt a édesanyával, édesapáddal, de ne feledd a témát. Abból kifolyólag, hogy csak az anyám, még az apám volt, meg a te kiengedtem a jó szélre, mostom meg az azt hiszem. De te miért ráttál? Soha te nem veszpászválom, soha te nem veszpászválom, uromra. Ajjak megválom, de te miért. Jaj, de azt mondta, hogy a cigánybíró, hova való vagy te sár. Helyde báns bokozni, cigány gyerek vagyok, dolgozni megyem akkor. Ez igazán. Helyde káde la szászúre bove. Helyde tágya dinglekten az vár. Jöjjön az bájmán, kétem úrhogy Ájkész az bajmúgyó. Itt van ám a káposzta. Hát a tök nem jut még. Tudod ki a káposzta? Nórának az urak. Máma között nekem. Hallod el, van sápolt baj. Azt mondják, hogy fél fógor. Jó van, mondom, szia fógor. Hallod, látom rajta kis sápat, ránézek. Tegnap előtt itt volt, Gabinál, itt volt. Nagyon szeretem, mert nagyon jó szívű gyerek. Tedd fel YouTube-ra. Szilvike, a vénisógorám között azt szeretem legjobban, jó van mindegy, de nagyon jó gyerek. Bármi az életemben. Nagyon jó gyerek. Bármikor jóra szedjél neki kaját. Hogy mondta, mikor mondtad, hogy a káposztát, szedjél a káposztát? Nórika. Azt mondja, Nóra, fejezd be, Gabi, mondom, jó van, ne bántsátok egymást, mondom, adjátok annyiba. Aztán póga legyél. Jó, mondom, Gabi. És olyan jó lelke volt. De volt még egy kasszolat, egy üvegtől. Így átfogott. Nem rossz gyerek volt. Nem rossz gyerek voltál. Soha. Mert bírsógorom között szinte azt szeretem legjobban. Egészség. Egészség.